Kedves nézőink, augusztus 13-ától az esti órákban ismét friss, mozgóképes információkkal állunk rendelkezésükre, hiszen a város legfontosabb eseményeiről láthatnak hírösszefoglalót. A már beharangozott arculatváltással is járó új műsorrend pedig szeptember 1-én indul. A még jobb képminőséggel járó váltásig azonban még sok munka vár a Pécs TV munkatársaira. Jelenleg éppen a televízió két épülete közötti optikai kábel fektetése folyik. A munkálatok végeztével nagysebességű, képátvitelre is alkalmas digitális kapcsolat jön létre a Líceum utcai szerkesztőség és a Lánc utcai stúdió között. A szeptember 1-ig tartó átmeneti időszakban is várjuk észrevételeiket, ötleteiket a televízió már ismert címére, telefonszámaira. A város közgyűlésének utolsó ülésén a nyári időszakra korlátozott hatáskörrel a jogi ügyrendi bizottságra ruházta át halaszthatatlan feladatainak elvégzését. Ez a hatáskör augusztus 31-ével megszűnik. A bizottság tulajdonképpen néhány kérdésben nem hozhat döntést. Így például nem alkothat rendeletet, nem dönthet személyi kérdésekben, a költségvetést komolyabban érintő kérdésekben sem hozhat sem döntést, sem állásfoglalást. A bizottság átruházott feladatkörén belül foglalkozott például a kényszervágó húsüzem vagyonának hasznosítására irányuló pályázat kiírásával, valamint az etnikai fórum önkormányzati támogatásának módosításával is. Alapjában véve olyan szerződéskötési és módosítási feladatok elvégzésére került sor, amelyek a város működéséhez feltétlenül szükségesek voltak. Bár a bizottság összetétele tükrözi a közgyűlés politikai erőviszonyait, a nyári szünetben végzett munka közben kevés vitára került sor. Talán valamelyest kevesebbet foglalkozunk politikával, mint a közgyűlés, tehát vannak viták, nagyon komoly viták, ellenszavazat is van, vagy tartózkodások, de a politikai felhangok egy kicsit másképpen jelennek meg a bizottsági munkában. Lényegében valóban azok a halaszthatatlan ügyek voltak benne a bizottság előtt, amiket valamiféle város érdekből, vagy akármilyen más sürgős okból be kellett hozni. A korábbi bizottság ülés is néhány óra alatt befejeződött, én gondolom, hogy a mai is hamarosan be fog fejeződni, hiszen csak néhány előterjesztés van előttünk. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy úgy tűnik, hogy jól működött ez a dolog most nyáron. A bizottság jövő keddi ülésén dönt arról, hogy a rendes szeptember 1-i ünnepi közgyűlés előtt szükséges a rendkívüli közgyűlés összehívása. A város az utóbbi 10 évben rengeteget fordított a belváros szépítésére, miközben az 1980-as évek közepén felújított városháza állapota kritikusan leromlott. A járdára hulló vakolat és tégladarabok cselekvésre késztették a városatyákat, így hamarosan megkezdődhet a felújítás. Egy meghívásos, tárgyalásos közbeszerzési eljárást folytatunk le. Ennek az eljárásnak ma 9 órakor lesz a döntő fázisa, amikor a jogi ügyrendi bizottság átruházott hatáskörön belül elbírálja a pályázatokat és megnevezi a nyertest. Az ajánlatkérési dokumentációt július közepén kapta készhez a közbeszerzési döntőbizottság, így közel egy hónap állt rendelkezésükre, hogy a beérkezett 3 pályázat közül kiválasszák a legelőnyösebbet. A felújítás 2 lépcsőben történik. Elsőként az északi és nyugati homlokzat részek, valamint a torony restaurálása történik meg. Ez a munka előreláthatólag novemberig elkészül. A déli és keleti részek felújítása jövő nyára fejeződhet be. Ha ma eredményes lesz a tárgyalás, akkor heteken belül elkezdődik a felújítás, hisz a november végi, december elejé határidő elég szűk, tehát a kivitelezőnek igyekezni kell. A jogi ügyrendi bizottság kedd délelőtti zárt ülésén elbírálta a városháza homlokzatának felújítására kiírt közbeszerzési pályázatot, s felhatalmazta a polgármestert a szerződés aláírására. Erre várhatóan az első nyilvános közgyűlésen kerül sor. A kormány augusztus 15-ére a millenniumi zárónapra munkaszüneti napot rendelt el. Ezt a rendelkezést a közigazgatásban dolgozók kötelesek végrehajtani, a versenyszférában dolgozók és a közalkalmazottak számára a kabinet nem írta elő kötelezően a szabadnap kiadását. A pécsi önkormányzaton úgy döntöttek, hogy szerdán szokásos munkanapot tartanak, a Kossuth téri épületben is 8-tól 17 óráig várják az ügyfeleket. Pécsváros jogkereső közönsége hozzászokott ahhoz, hogy
hogy szerdán egész nap a hivatal rendelkezésére áll. Ha ezen mi gyökeresen változtatni akarunk, azaz szerdán nem dolgoznánk, ez a minket átlagban ezen a napon megkereső 7-800 ügyfelet érinthetne, és ennek bizonyosan jó része megjelenne a hivatalban. Az egyesített egészségügyi intézményeknél is munkanapnak megfelelően várják a betegeket. Ezzel szemben a Pécsi Tudományegyetem orvostudományi karához tartozó intézményekben munkaszüneti napnak megfelelően lesz ügyelet. Hasonló lesz a helyzet a megyei kórházban és a Honvéd kórházban is, ahol munkaszüneti napot tartanak, de az előjegyzett betegeket fogadják. A tömegközlekedésben nem lesz változás, az autóbuszjáratok és a vonatok munkanapi menetrend szerint közlekednek. A postán is dolgoznak a munkavállalók, a postások megszokott rendben viszik ki a nyugdíjakat, a nagy bevásárlóközpontok szintén nyitva tartanak majd. Szeptember 1-én lép életbe a Gazdasági Minisztérium rendelete, amely a fogyasztói forgalomba kerülő áruk és szolgáltatások árának feltüntetését szabályozza. A már 1997-ben elkészült rendelkezés részleteiről a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamarában tartottak tájékoztató fórumot. A legfontosabb változás az egységár feltüntetési kötelezettség, amennyiben a termék darabja az nem egy egység, tehát 125 ml, 75 ml, 2 kg, 3 kg, akkor kötelező az egységárát feltüntetni az esélymérték szerinti egységekben. Na most a jogszabály azt is kimondja, hogy az egységár feltüntetés nem a terméken kell, hogy történjen, ha az értelmetlen és kettős árfeltüntetéshez vezetne, hanem csoportos erjezők alkalmazásával. Ez azt jelenti, hogy a boltokban a polcokon fel kell tüntetni az áruk egységárát. A kereskedők véleménye szerint erre csak a nagy bevásárlóközpontok informatikai rendszere lesz alkalmas. Ez a rendelet hatalmas adminisztrációt ró a boltokra. Táblaerdők sokasága, árak sokasága jelenne meg a polcokon, illetve különböző árjelzőkön, és többszörös szorzó rendszer alkalmazásával nem a fogyasztót segíteni, hanem a kereskedő munkáját nehezíteni, és fogyasztólag igazán nagy információval nem szolgálna. Azt hiszem, ezt ma Magyarországon a magyar tulajdonú cégek közül nagyon kevesen, és elég nagy beruházással, de a kisebb boltok, üzletek, és itt most nem is gondolok, nem a garázsboltokra gondolok, hanem a komolyabb ABC áruházak, amelyek magánvállalkozók üzemeltetnek, vagy kisebb társaság üzemeltetni nem tudják megoldani. Ezt így nem lehet betartani. Nincsenek meg a technikai feltételei. Én érdeklődtem például árazók után, ami van-e olyan, létezik olyan Magyarországon, amelyik forint per kilogram vagy forint per liter árat feltüntet. Ilyen nincs. Tehát a Gazdasági Minisztérium, amikor ezt a rendeletet megalkotta, utána vagy ezzel együtt erről is kellett volna gondoskodnia. Tehát ez csak egy ronda, kézzel megírt valami lehet, ami gusztustalanná teszi az árut. Az új rendelet szabályainak alkalmazása főleg a kiskereskedőknek jelent gondot, ezért a kamara a rendelet újragondolását kéri. A Baranyai Kamara részéről Arató Márton úr már írta Parag László úrnak egy levelet, amiben azt kérte, hogy újból vizsgálják meg ezt a rendelkezést, és bár be van vezetve, be lesz vezetve szeptember 1-től, de legalább a kontrollját ne végezzék el, és ne büntessék ezért a kereskedőket. Mindaddig, ameddig egy újra átgondolása nem történik a rendelkezésnek. Ilyen jellegű vizsgálatunk az idei évre nincsen tervezve. Na most, ha lesz is ilyen vizsgálat, akkor ez egy ad hoc elrendelés alapján, lehet, hogy csak az információszerzés céljából történik. A mi vizsgálatainkat mindig a Gazdasági Minisztérium rendeli el, ő hagyja jóvá. Ha lesz, akkor csinálni fogjuk. Pillanatnyilag úgy látszik, hogy nincs. Az idei nyáron a napozás és a fürdőzés szerelmeseinek nem lehetett okuk panaszra. Szinte zavartalan volt a jó idő, és most augusztus közepén is igazi kánikula van. A pécsi strandokon a szezon ideje alatt szinte végig teltház volt, sőt júliusban a hullámfürdőben rekord létszámot regisztráltak. Július 15-én vehettük észre azt, hogy több mint 2000-en jöttek el a fürdőbe egyik hétvégén, úgyhogy az igazán komoly, kiemelkedő, ebben az évben rekordnak számító forgalom volt, és hát ez tulajdonképpen azóta
az egy-két elsős nap kivételével ugyanígy van. A közelmúltban két hétre az Abay Nemes Oszkár sportuszoda nem fogadott úszókat. Itt a szokásos évi karbantartást és tisztítást végezték, ezért engedték le a több mint 2 millió liter vizet. Ez egy feszített víztükrű, vízforgatóval működő medence, amit évente egyszer kötelező leengedni. Ez most zajlott le, hiszen egy téli időszakban akkor nem állna rendelkezésünkre alternatívaként a strandon lévő két medence, tehát aki úszni szeretne, az legalább itt megtehette. Pécset csak a Hullám, valamint a Pollák strand rendelkezik fedetlen medencével, így ide érkezik a legtöbb látogató. A növekvő létszám ellenére a közeljövőben nincs kilátás új strand építésére. Kérdés, hogy meddig növelhető a létszám az amúgy is kis alapterületi strandokon, és hogy végre mikor kezd a város egy átfogó strandkoncepció kidolgozásához. Miközben néhány csapatsportág épp a felkészülési időszak közepén jár, a Pécsi Városi Teniszklub férfi első osztályú csapata augusztus 14-én az MTK-t fogadta. Most az MTK-val tulajdonképpen az ezüstérmemért játszunk, és ahogy itt már 2-0-ra vezetünk, véleményem szerint nagyon magabiztosan, valószínű egy ilyen 6-3-as arányban a pécsiek fognak nyerni, és akkor így az első osztályban az ezüst érmet fogjuk megszerezni, ami egy nagyon szép teljesítmény, a tavalyi évben ez a csapat a 4. helyen végzett. Igazi sportcsemegének számít az is, hogy a klub férfi felnőtt szuperligás csapata ezüst érmet szerzett a Budapesten rendezett országos bajnokságon. Erőn fölül teljesített a csapat, mert bejutott a döntőbe. Az alapszakaszban megvertük a tavalyi bajnokot, a Malévet. A legjobb teljesítményt nyújtott a Petrovics Szilárd, mert ő tulajdonképpen 8 mérkőzésből mind a 8-at megnyerte, tehát ő volt a leghúzó ember volt a csapatban. Azért minden játékos megtette a magáét, a tehetségéhez és az erejéhez méltóan. Elsősorban szeretném megköszönni Polyák Ferencnek, az edzőnek, hogy egy héttel a csapatbajnokság előtt le tudott jönni az egész csapattal, és fel tudtunk készülni rendesen. Ez egy nagyon jó dolog volt, és szeretnék elsősorban gratulálni mindenkinek a csapaton belül, játékosoknak. Hát igen, jól sikerült nekem. Minden meccsemet megnyertem, egyéniben párosba, egyaránt, és hát a továbbiakban csak annyit, hogy a magyar bajnokságra most készülök, és ott fogok most részt venni. A csapat idén ezüstérmes lett. A 2002-es versenyidényre új játékosokat igazol a klub, valamint szeretnék megszerezni a férfi szuperligában a legfényesebben csillogó érmet.